Cső. Most itt vagyunk a romházban, amit reggel mutattunk. Tutoriálunkban láthattátok. Még nem tettük fel, de majd látni fogjuk. Majd látni fogja, hát ott tartottunk, hogy itt voltak ilyen kábelek. Jó, azt már majd a Mindegy, azt már majd a tutoriálban végignézitek. Most inkább a folytatáshoz, hú de szép. Szép kis piros. Na, szóval a tutoriálban még csak annyit mutatunk be, hogy ezek lehet, hogy cellák voltak, vagy valami. Nem tudjuk. Nem tudjuk még. De feltételezzük, hogy cellák voltak. Na, menjünk be. Na, csak idáig. Hát menjünk be egybe Nem, most. bemenni, Nem hallod? tudom. Nem kell. Jó van, hát itt voltunk. Jó. Itt van. És akkor most annyit tudunk még mondani nektek, hogy ez itt egy kijárat, meg minden. Ott látni graffitiket. Nem menjünk le, hülyék. Gyertek vissza. Van egy ötletem. Jó van egy kis ötletünk. Amit láttok, ez a fekete. Mindegyik házban van egy olyan. Nem tudjuk mi az. Nem. Szerintem egy tüzet. Ott egy kiló kenyér. Ott egy kiló kenyér. Hát, akkor ez tűzrakás jó. Jó van. Akkor gyertek és most bekukkantunk az egyik házba is. Itt is van egy Jó van, de a sárga házba muszáj most elmennünk majd, mert anyádba kell elmenni sárga. hát oda muszáj. Meg kell nézni, mert a tutoriálban megígértük nektek, szóval a nézőknek, hogy meg fogjuk nézni, szóval muszáj megnéznünk. Itt az idő. Nyugi. Amúgy is ez már... De is biciklivel is jártak egyébként, ha látjátok a nyomokat. Ja. Egy csomó homok van. Nem sokan jártak itt már. Önnel. Nem sokan biciklivel. Itt BMX-ezni is szoktak biztos, meg Szóval... drogozni, Hát- minden. Amúgy most azt nem mondjuk. Na, ott a haver mellett, ott látszik egy drón, meg hogy csövek. Na, itt volt valami. Szarohat. Hoppá. Ott a kis füst, játok, van egy kis füstelőnk itt. Na, de ott valami elektronikai bekötés volt. Ott leomlott a fal, amit mondtak, hogy valaki biztos, hogy mindegy, vagy leomlott az idők során. Az idén menjünk a madárikatóig, aztán jöjjünk vissza. És hát a madárikatóig. Ja. Ott aztán meg vége. Nem, visszajövünk a sárgához. Nem. Na és akkor most Nem gyert. a haverok beszélik, hogy most mi lesz, meg minden. De a tutoriálban mondtuk, hogy muszáj lesz bemenni, vagy legalább Nem megyünk el, meg eljövünk ide igazítatóig. Így is nagyon parázós. nem parázós. Nem parázós. Nem jön. Hogyha most tudnátok, a tutoriálban ezt már mutattuk, ezt a kis kutat, meg ezt a kis öntözőrendszer féleséget. Jó, ennyi, most menjünk visszafele. De De mondom, utatóig. a haver, akkor... Már jártunk, de én nem megyek tovább, Ricsi. Akkor menjünk mi ketten meg. Ja, mi megyünk. De nem már. De gyertek már vissza. Ha most jó nagy rajok vagy, fog basszátok meg. Dávid kijönne egy kutya, azt már beparázná. De nincs. Jó van, de Ez volt ott mászóka van be. ott egy mászóka, ez lehet, Én hogy... nem tovább nem megyek. Bazd. Emberek. Azt szerintem ez ilyen társasház volt. Lehet. Ez tudja, hogy az. Ez egy társasház volt. Na, nézzétek, ott van a jó kis mászóka hinta. Jó, ennél tovább nem megyek. Na, és ti sem mentek. Nem. Ott volt a hinta. Előtted egy lyuk. Ott. De nem áll. Ott bent már csak ennyit látunk. Gyertek, egy ilyen kis pincefille. Pinceféleség. Nem menjünk el. Jó, menjünk. Most várjál. Majd a holnap is sárga, bazd meg. Itt nem tudtuk volna ott kimenni, most hátra kellett jönnünk ehhez. Akkor menjünk ott át. Na itt most bemegyünk és megnézzük, vagy hát legalábbis én meg másik haver, mert most egy kicsikét még én is parázom. Ha jönne, Most mindenki parázik. most mindenki szinte parázik. Hát itt még nem jártunk, nem is fogunk szerintem, de ott is kiszakadt de kábel, már kiszakadt jártunk. kábel, kiszakadt szá. Ma jártunk De most. jobbra, itt van a kijáratunk. Gyertek. Hát itt egy kijárat, Na gyertek. arra. De oda csak benézünk. Itt most benézünk errefele. De én nem menjek már át, ilyen parázok lehet. Oda nézd le. Szerintem valami Pince. személytároló volt. Pince. Ja, az egész pince. Itt van még valami. Itt egy csővezeték. Csak ez már... Ott egy ruha. Gyertek, gózzunk. Na menjünk. Menjünk itt visszafel. Ott két hülye feja. Két buzis a feje.
meg minden. Na, szóval ez tuti fel fog kerülni YouTube-ra, de annyit mondok, hogy ez egy ijesztő hely, hiába mondjátok, hogy nem, meg minden, de az... Megígértük nektek, hogy elmegyünk a sárgázig, igaz, hogy beparáztam nagyon. Szerintem mindenki. Nem És tudom, akkor- hogy lesz-e még valami. Na, de várjunk meg, hogy Most megyünk nézzétek. kifele. Így látjátok, ilyen szép kis piros naptól, ott bent is, itt Menjél is. előre. Tök jó, minden lóg a kábel, de a következő tutoriálban még nem tudjuk, hogy mit fogunk bemutatni. De várjunk, ott volt valami. Ott egy szoba, Hát ez itt van. ott egy Be van többe. ott egy tévé is. Bent van a tévé, meg minden. Tévé. Tévé. De be van többe. Az be van temes kacok, látod csak... Az ablakon másztak be. Akkor az ablakon. Na jó, annyit akartunk. Csá. Jó. Ez a téglaház, sziasztok! Elmém Cső. Ez akkor cső, majd a következő rész.